Az alaplap az nem más, mint a H610M ITX AC. Hát ez a 610 chipkészletre épülő ASRock gyártmányú ITX-es alaplap. És hát akkor a használatutasítás: egy telepítőlemez, egy kis csavar az SSD rögzítéshez, egy 2 darab Wi-Fi antenna, egy hátlapi lemez, kettő darab SATA csatlakozó kábel. És itt lesz akkor az alaplap. Ahogy látom, hogy a dobozban ezeken kívül más nem is csomagolt a gyártó. Ezeket visszadobálom. És akkor nézzük meg közelebbről ezt az alaplapot. Elég csupasz egy alaplap, de nekem pont ezt tetszik benne, hogy nincs agyonbordázva és eltakarva ez a kis csöpség. Úgyhogy hát nézzük is meg, hogy itt milyen csatlakozók vannak a hátoldalon. Van egy HDMI csatlakozó, egy DisplayPort, egy PS/2 keyboard and mouse, tehát egér és billentyűzet csatlakozó, 2 darab USB 3.2 Gen 1-es csatlakozó, 2 darab USB 2.0, egy 1 Gbps Ethernet csatlakozó, 2 Wi-Fi antenna csatlakozó, és az audio 3,5-es jack csatlakozói találhatók. PCI Express X16, ez Gen 4-es szabványú, itt egy M.2-es SSD foglalat, ami hibrid, SATA módban és PCI Express módban is működik, egyébként Gen 3-as szabványban és X4-es sebességgel. 2 darab DDR4-es memóriafoglalat, 4 darab SATA csatlakozó, az előlapi USB 3-as csatlakozó, 3 darab ventilátor csatlakozó található, és hát itt van a hűtőbord alatt a VRM, ennyi hűtőborda, úgy látszik, hogy erre elegendő, illetve itt pedig a chipkészlet hűtőbordája van. A hátoldala az így néz ki. A hátoldalán nincsen M2-es SSD foglalat, tehát ebbe egy darabot lehet behelyezni.